Sziasztok! Nincsen ez az event. Sziasztok! Én Saurus 2012 vagyok, és azt mutassuk be, milyen az, hogyha átbasznak. A mesterem cín átbasznak engem is. Mint látjátok, itt állunk egy órája szinte, és nem engednek be. Ezt azért raktam fel YouTube-ra, hogy megértsétek, hogy körülbelül 10 másodperc múlva kezdődjön. Mert én szóltam a többieknek, maradj csöndbe! Szóltam a többieknek, hogy menjetek el, hogyha 10 másodpercen belül nem nyissák az ajtót. Lehetett a 10 másodperc, fele gyerek elment, fele itt maradt. És azóta se nyílt ki. Hát, ez rohadt nagy baj. Komolyan szólni kéne Pankixnek, hogy ilyen embereket ne szívassanak meg ilyennel, mert itt van, kiírták, hogy 100 vagy 100 B-t, 50 B-t kap az, aki túléli. Most nem fogják 1, 2, 3, 4, 5, 6-an túlélni, 6-ból túlélni, akkor 5-en leestek, és egy marad. És hogyha véletlenül 6. is leesik egyszerre a 5-e, akkor mi van? Kéne még 200 gyerekbe, az cső. Hát de, hogyha szivatnak minket, akkor mindenki mondja, hogy röljük be az ajtót, üssük szét az ablakot, vagy ilyesmi, de Hát az tök hülyeség volt. Minecraftba 5 nap telt el ezóta. És most este van. Ez volt már kétszer reggel. Ez többször is volt reggel. Ez nagyon... Izé, hogy most egy tesztél ide rángatnak minket. Nem, hogy elmondanánk, hanem teszt. Jó. Legalább nyissák már ki azt a rohadt ajtót. Legalább indítsanak egy játékot már. Ja. Gázverte minket. Igen. Nem pedig kéne bánkiknak az idét. Nekünk annyi is elég, hogyha kitörik az ablakot úgy, hogy kiférjek, én vagyok barátom. Mondjuk nem hiszem, hogy itt ki kéne, mert ott van egy nagy szakadék. De most komolyan, ezért meg, hogyha kibannolnak, akkor mi a szar? Hát ti csináltátok ezt, hát tőlem aztán kibannolhatok nyugodtan. A nevem Saurus 2012. Nagy esze, bannoljatok. De ezek akkor mondjátok már meg nekem, hogy miért is bannoltok ki. Érted? És igaz, fölraktam YouTube-ra, mert kicikiztem az egészet. Hát akkor ti miért csináltátok ezt, ha? Hát most itt a barátom is, most annak nem mondom a nevét, mert őt azért ne bannoljátok ki. De most komolyan, ezek gondolkozzatok már ezen. Kinyitották volna, kinyitottuk, és akkor az tök jó lett volna, mert játszottunk volna. Nézd meg! Most elpocsékoltam egy metszőollóra, mert lehet venni, mert a játék lényege ez. Igaz, hogy lényeg, hogy... Szerintem ezzel csak a pénzlopról kezdődünk. De most miért nem indítottátok el? Legalább nyitott ajtóval lenne, az cső, ennyi lett volna. Hát most, ugye? Menjünk a labirintusba. Szerva a labirintus. Jó. Nem tudom. Akkor sziasztok, ennyi lett volna ez a videó. Amikor ilyen event van, akkor gondoljátok meg, ha 5 vagy 10 percen belül nem jön senki, akkor nyugodtan menjetek el. Hát, onnantól már úgyse fogják beindítani.